Happy New Year, insidious evil. The little snots are just cleaning up the debris from the New Year's Eve celebration. Szép jó estét, szép jó napot, este még nincs. Jó napot kívánok mindenkinek. Minden rendben volt. Boldog új évet még egyszer mindenkinek, el ne felejtsem, személyesen is, hogyha már az év első streamje. És működik minden is, yeah! Úgyhogy folytatjuk. A dolgokat. Itt a dungeons. Chance kapcsolatban. Igen, itt termelődik a zsozsó, minden is.
Ja, mert most halt meg mindenki, ja. Ugyebár. Aha. Azt össze kéne szedni akkor magunkat. Igaz, lehet, hogy teljesen újra kezdjük ezt a ránt, én azt mondom. Ezt a pályát, bocsánat. Once again, many heroes gathered to attack the dungeon. Azaz. No, Tália visszatért. Rendben leszünk. Jól van. Fejlesztések szemszögéből mit kéne csinálni? Ezen kéne elgondolkoznom. Bizonhoz még túl kevés van. Legyen ez. Ott már jönnek is. Your enemies are in the dungeon. Azaz. Szép. Az a baj, hogy közben kéne szerezni még pontokat. Azt meg úgy lehetne. Ennek hol van itt a... Itt van közvetlenül mellette. Itt van mellette egy házikó. De van egy olyan érzésem, hogy... Your enemies are in the dungeon. Melyik részen? Melyik részen vannak a dungeonben? Üdvözlöm, bárki jött. In the dungeon. Ja, itt. Nyomjátok. Igaz, lehet itt a belső erőket el kéne pusztítani előtte. Remélem sikerül. Ott is még jönnek. Mielőtt Gurgóhoz érnek, előtte meg kéne ölni őket. Jó lenne, ha sikerülne. Légy szíves. Úgy. Talia and the perfidious evil had easily repelled another attack by the heroes. Na, zsír. Hogy állunk most?
Szarul. Payday! Kár, hogy a gollamok nem tudnak itt a dungeonbe kicsit jobban támadni. Kicsit sajnálom ezt. Azaz. Minimális haderő, de legalább valamennyire lesz képes szerintem. Várjál! És ez a börtön már akkor működne is akkor? Azt mondjuk jó lenne. The dwarf destroying evil had defeated the dwarven jailers and thus gained access to their secret prison. Na. Azt még üssük szét azt a kaput, létszik. Azt mondjuk egy jó dolog akkor, hogyha az úgy megtörténik. Azt viszik vissza a felé lesz szördibe. Kéne rakni még egy ilyet egyébként. Úgy. És ide meg egy kapu. Köszi. Kicsit gyorsabban termelődjön már vissza ez. És van már 525-ünk. Fuck yeah! És akkor várjál, azt akartam megnézni, hogy... Another horrifying sound escaped from Gurgót and froze the heroes of good. Igen. És hol tegyem? Ja, ide! The baby-feeding evil had thrown Gurgót his first hero. The young little snot gleefully set about soaking up its soul energy. Oh, the little one is so cute. Oh. Now a little pup, and then let us rain death and destruction upon the humans. Tanya's certainty of victory seemed somewhat premature, for Gurgót's hunger was far from satisfied. It would take many more heroes before he would reach his full strength. Ez nem kell. Se kell. Jó. Hát igen, mindjárt jönnek is majd a következő hősök. Még ezt fejleszteni kell itt a cuccainkon. Na itt közbáskálódni is kéne tovább. Most nem merek, mert nem tudom mi lesz. Several heroes had gathered together and were making their way to the dungeon. Oké. Jöjjenek. Arra lennék kíváncsi, hogy ez hova visz ki. Majd meg kéne nézni. Szerintem ide. Ha kb. Ugyanazt a logikát követem, mint ami itt van. Vagy akkor itt vezet ki. Az mondjuk jó lenne, mert ebből a szemszögből itt ezt a helyet könnyedén be tudnánk akkor foglalni. De úgyis még föl kell élesztődnie a kollégáknak, úgyhogy... És ott jönnek is. There are enemies in your dungeon. Jó. Na.
De ezek hova mennek? Payday. Azaz. Hozzák. Enemies are in the dungeon. Ez hány embernek egyébként ilyen? Így a rabhelye. Érdekes kérdés. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Wow! A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Beszarás, hogy mennyien. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Enemies are in the dungeon. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Gyere, gyere. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Etetjük a drágát, etetjük. ...250 hírót kell vele megzabáltatnunk, csak szóló. Tanya and the murderous evil had repelled an attack by the No. heroes with no great effort. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Beszarás. És ezt egyesével kell A mindig így hero betenni. disappeared into Gurgót's chambers. Az kemény lesz. A hero had been tossed into Gurgót's Mindig chambers. rosszat nyomok. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Azaz. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Értem már Gurgót's ezt, hogy azért chambers. mi jönnek ennyien. Hát úgy lenne. Úgy logikus csak A ez, hogy hero úgy lesz had meg been ez a tossed into 250. Gurgót's chambers. De ez kúrosok, gyerekek. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Úgy, úgy. A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Azaz. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Ez azért volt nyomkodás bőven most. Tudunk-e valamit fejleszteni?
ez jó lenne. Még ezt is tegyük be. Most már 14 creature tudunk. Üdvözlöm bárki jött, hello hello. Boldogó ébert. Azaz. Úgy. Jó lesz ez, kis vízivás. Payday. Jó. Hú. A vampire queen joined the undead evil. Vampire Her healing queen! powers were captivating. Wonderful. Azaz. Azért mázi, hogy ilyen extra karakterek nem... extra szörnyek nem foglalnak el több helyet. Mondjuk érdekes lenne akkor. Mindjárt jön a következő adag is. Ellenségekből. Jön még egy Vampire Queen. Következő mennyiségeket egyébként vegyesen kéne elosztogatni itt erre, meg erre, hogy többet tudjunk csinálni. Meg erre is majd lehetne még egyet tenni. De most azért kéne még 550. 506 darab. Így. Once again, many heroes gathered to attack the dungeon. Jó, jöjjenek. Tovább kéne eskálódnunk egyébként. Szerintem ezen az oldalon is lesz még valami. Elég erős egy sejtésem van. Ezt is ássuk ki jobban. Itt legalább. Érdekes, hogy nem jöttek most. De most érkeznek meg. Itt ide. There are enemies in your dungeon. A few manivores have appeared in your dungeon. Na faszom. Azokat gyorsan el kell intézni majd. Ezek után. Ezek a mana word-ök, amik nagyon idegesítőek, basszus. Megvannak, jó. Hogy megfogtuk a Vampire Queen? Azaz. Ügyes. És akkor azokat már vihetjük is tovább. A hero had been cast into Gurgót's chambers. Gurgót once again uttered an unnatural sound. Nagyon fura.
A hero disappeared into Gurgót's chambers. Nem vettem föl? Na basszus kulcs. Enemies have entered the A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Gyorsan kellett csinálni. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Abszolút evil! A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Már is tudom, ott is kell figyelni. A hero már bejöttek disappeared a into Gurgót's chambers. Payday! cuccba. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Menjetek, tupicáim. Talia and the perfidious evil had Azaz. easily repelled another attack by the heroes. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Beszarás. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Azaz. Gurgót's chambers. Jó. Eskálódjunk erre tovább. Én azt mondom. Mi van még itt? Ó, Jojo. Meg lehet valami más is. Hát a baj, nem gyűlik a evil tudunk. Your little snots have completely mined out a gold vein. Jó. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Valaki ilyen Hero halt? disappeared into Gurgót's chambers. Úgy látom, hogy igen. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Mindjárt meg vagyunk. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Azaz. Mindjárt meg leszünk az 5-ével, gyerekek. Üdvözlöm bárki a telebeló. Na, itt találtunk bőven Zsozsót. Ez tök jó. Ide teszünk is már is, hogyha megvannak itt ezzel. Pénzkamrát. Evilness. 720-at tudunk generálni, úgyhogy azt is majd bővíteni kell. Kessen lenne hülyeség plusz 2 creature. Most már csak egy lenne egyébként innét. Az jobb lenne, ezt szinteznénk egyébként, mert akkor meg lenne Necromancert, az jó lenne egyszer legalább lehívni. Igaz, az első szinti kifejlesztése olcsó. Ennek kell elsődlegesnek lennie most. Jöjjön ez, én azt mondom. Több creature-os a sárt. Építsük meg a treasure roomot. Egy ilyet. Úgy. Mindjárt jönnek a következő
ellenségek. Itt ezt végigáshatnánk egyébként. Biztos itt lesznek manöverbök, van egy erős sejtésem rá. De itt lesz pénz is. Az nagy szerencse lenne. Most mivel ennyi pénzünk van, én azt mondom, hogy jöjjön most mindenből még egy. Van még elég helyünk, jó. Jó. 258 halottunk van, úgyhogy bőven vissza tudnak termelődni még. Drágák. Several heroes had gathered together and were making their way to the dungeon. Erre a helyre tudok még egy ilyet tenni? Aha. Tegyünk még egy ilyet. Ha bármi gebasz van. You have unearthed a new area in the dungeon. Aha. Jó. Menjetek ezeknek a vanamörvöknek gyorsan, mielőtt jönnek a hírok. Jó, sejtettem, hogy lesznek. Enemies are in the dungeon. Szerintem nagyon drága ahhoz képest, hogy mit kér el az embertől. Én úgy gondolom. 300 furnace pontot. Ó, innét jönnek is. Mi is sajt eléggé le lesz káosztotva. Legalább nincs messze a prison. Ezt még jobban kibányásszuk. Így. Lehessen ide tenni egy treasure-t. De így. Itt van egy pár cucc, amit nem tudunk kiásni. Azt tartom, hogy itt is van még valami. Oké. Ja, mennek a pénzt fölvenni, persze. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Így megy ez. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Nyomjátok. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Egy technikai Gurgót's fejlesztés chambers. majd jön egyébként a csatornára, csak mondom, hogy nagyon jó lesz majd. Sajnos nem úgy jön, ahogy gondolom, mert sajnos két részbe kell, hogy jöjjön, és az egyik része van itthon, a másik része nincs. That was ridiculously easy. Open wide, Gurgót. Here comes the next hero. Egyelőre ez easy, csak nagyon lassú. Az a bajom. Egyébként. Ez ide közbe épülhet. Talia and the murderous evil had repelled an attack by the heroes with no great effort. Így. Még mindig 300 kell. Viszont bárki megy el. Jaj, bazd meg, erre most elfogyasztottam. Na mindegy. Kurva élet. De legalább maxon vannak a cuccok.
A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Mindjárt fölmegyek most már. A hero disappeared into Gurgót's Csak ezeket meg kell etetni velük, és nem tudom egyszer az összeset megetetni. Sajnos. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Azaz. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Még ketten vannak. Még szerencs, hogy ennyi, ekkora prison kapunk legalább. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Jó. És akkor most elindulunk. Payday. Miért nem elérhető? What? Jó. Akkor csináljuk azt, hogy innét jövünk akkor. És tudom, hogy pénz kell nektek, drágáim, ne izguljatok. Tudom. De jövünk errefele. És itt ki tudunk szabadítani egy pár kollégát. Azaz. Your creatures have destroyed a cage. Yes, yes. Erre el tudunk jönni, ezt felfedezni? Ezt közben tudunk fejleszteni. Saját prisonunkat is. Oh! Még plusz egy creature. Azt mondom, hogy az most elég. Pénz is elég. Once again, many heroes gathered to attack the dungeon. The baffled evil's army found themselves before a locked dungeon gate. Very likely, the nearby hero camp would have to be wiped out before any progress could be made here. Aha. Jönnek közben, remélem. Nem. Fasza. Na mindegy. Megoldjuk nélkülük is. Csak a fénysebesség plusza. Jó. Victorious evil had destroyed the hero camp. The previously spotted locked dungeon gate was now open. Fuck yeah.
Harolt élet. Öntől is összegyűlnek? A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Azaz. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Várj, arra Gurgót's lennék chambers. kíváncsi most, hogy... Igen, hogyha most építek egy prisont... Mennyit ír? Hányast? 4x4-es legalább. Hát, csináljunk egy 6x. 6-osat. There are enemies in your dungeon. Nem olvastam el, tudom. Mert jó vagyok. Úgy. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The newly built prison gleamed and sparkled, or normally would have, but the little snots had just cobbled it together out of old materials. Still, it would serve its purpose and keep living heroes captive. These could then be fed to Gurgóts using the Hand of Terror. The ingenious evil surely knew that it was only a matter of time before heroes would descend upon Gurgót. Wisely, it cranked up workshop production in order to be able to set traps. Sure, naturally I knew that. By all Huh. means, onward, little snots! Work faster! A pathetic hero languished in prison. The horrible evil could feed him to Gurgót. Gurgót once again let the walls tremble and heroes freeze. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Ezek csak úgy megálltak? Ennyit nem tudok etetni egyébként egyszerre, csak szólok. The absolute evil had tossed a hero. Talia and the perfidious evil had easily repelled another attack by the heroes. Ó, bazzeg. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Beszarok. A hero... Nagyon nagy bele volt, kérem! Beszarok. A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero hittem lesz disappeared valami. into Gurgót's chambers. Nincs ilyen kijelölős, sajnos. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Beszarok. A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Hát építsünk egy nagyobb prizont szerintem. Your little snots have completely mined out a gold vein. Jó van már! Minden The nyomok. absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers.
A hero disappeared into Gurgót's Már több chambers. ott a csontváz, bazeg, mint most tudom, A föld. hero had been tossed Szőnyeg. into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Zsíkolnak Gurgót's ezen. chambers. Csak szólok. A Ilyet hero utoljára disappeared akkor into volt, amikor Gurgót's chambers. egyik haveраimmal A hero had been tossed killing into flooroztam Gurgót's chambers. kettőszem, és egy olyan klasszal voltam, amivel Gurgót's folyamatosan stomach was nyomkodni kellett. already almost half full. The budding celebrity chef evil seemed very pleased with itself. Surprising, seeing as all these heroes were served raw. Hey, what about me? I'm very satisfied myself. Maybe we'll stuff an apple in the next one's mouth. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's Elszarok. chambers. 5 percig tart, A míg hero megetetem. disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Several heroes had gathered together and were making their way to the dungeon. Jó van. A Következő hero hullám disappeared után into neki Gurgót's megyünk. chambers. Ha össze tudjuk szedni természetesen annyit, hogy A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Ding dong! The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Enemies are in the dungeon. jó. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had My tossed God. a hero into Gurgót's chambers. Terminátorkodjatok, légy szíves. Közben a fejlesztéseket nézem. Mit kéne fejleszteni? Szerintem ezt. Úgy. Jaj. És a következő lehet, hogy ez kéne, hogy legyen. De alapvetően ezek is jöhetnek, mert ezek is adnak creature, csak nem olyan mértékkel, ahogy azt úgy gondolnám. Wow, itt azért most jöttek itt rendesen. Még hogy megnöveltem a cuccot. Azaz. Enemies have entered the dungeon. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Felszarok. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Gyerünk, gyerekek! Na bassza meg, az egyik meghalt.
A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been Most a tossed into másikat nem is Gurgót's használják. chambers. Érdekes. Enemies have entered the dungeon. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Már is. Láttam, hogy jönnek. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Azaz. Hű, banyek. A gold vein is almost exhausted. The resurrected evil's undead creatures had previously seen a video called Thriller or something like that. Thriller. And had been in dance fever ever since. Higher level undead demanded a necrodancian where they could indulge their latest obsession. Another hero attack broke uselessly on the defensive evil's dungeon. A hero disappeared into Gurgót's chambers. It's back. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The Nem tudok absolute eleget evil tenni. had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed another horrifying sound escaped from Gurgót and froze the heroes of good. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Jönni fognak a következő írók. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A Elképesztő. hero had been tossed into Gurgót's Erre kitalálhattak chambers. volna valamit, hogy egyszerre fel tudjam emelni az összeset, vagy nem tudom. Bányák. Beszarás. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Payday. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Gurgót slowly developed a little paunch, but the diet of only heroes obviously seemed to agree with him. At least he was accumulating lots of soul energy. Ugh. That last hero had munched enough gold to take out all the vampires in all of the kingdoms. But whatever. Keep it up, Gurgót. Soon you'll be a great and powerful dungeon lord, and you'll finally be able to do something useful. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Hát beszarok. A hero disappeared into Gurgót's chambers. És akkor a másikból is The vannak, csak absolute szólok. evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had once a golden portal suddenly opened in the dungeon. If Talia and the overrun evil failed to destroy it, heroes would inevitably use it to enter the dungeon. What? All my lovingly placed traps and defense plans. I even drew them in using colored pencils. Whatever. Go on, creatures. Destroy those magical portals. Just hammer on them with your weapons. That'll destroy them. That's how it always worked before. On the other hand, it still needed heroes to feed Gurgót, so maybe those portals weren't all bad for Talia after all. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A Beszarok. hero disappeared into Gurgót's chambers.
The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Mennek pénzért a drágák, jó. Na, szedjétek szét őket, létszik. Kösz. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Támadni! Jézus Isten! The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Nem tudom elkölteni a pénzt se semmit. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. It's bad! Nem tudok mit A csinálni! hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's Elzsibbadt a kezem, chambers. gyerekek. Tényleg A elzsibbadt, nem hero tudok mit csinálni. disappeared into Gurgót's chambers. A francba. Beszarok. Teljesen elzsibbadt a kezem. Fontosan egy gombokat nyomogatom. Jaj. Aha. Hát sajnos azt hiszem már megsérült a drága. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Menjetek. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's Hát chambers. beszart! No! A What the hero fuck? had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's. Tanya and the murderous evil had repelled an attack by the heroes with no great effort. A hero disappeared into Hát Gurgót's beszarok! chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a Fejleszteni is hero. kell közben, gyerekek. Nem hiszem el. Erre mind a kettőre van elég, igen. Jó. Oké. Közben megépítjük ezeknek, amit szeretnének. Ez nem módi, hogy ennyire nem működnek a dolgok. Így. Jó. Közben hívunk le új típusú. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The Necrodancian had been built. Undead flocked by to swing their bony hips there. Those undead, who no longer had hip bones, just stood on the sidelines, swaying back and forth in time to the music. Kurva jó! Beszarás! A hero had been tossed into Gurgót's chambers. A hero disappeared Az into élő halottaknak Gurgót's tánc chambers. kell. Diszkó kell, bazzeg. A hero had been tossed into Gurgót's chambers.
Gurgót was almost completely sated. He didn't need much more to reach his full potential. All right, let's move on to the desserts. There's hot raspberry hero, hero brulee, and oh, what the hell, there's just more normal heroes from the dungeon. Go on, keep on munching. It's your patriotic contribution to the evil empire. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Hát az meg nem kell mindig mondani! Hát beszarsz. Ezek mennek táncolni? Szerintem pénzért mennek inkább. The necromantic evil welcomed a necromancer into its ranks. These undead mages could rain powerful magic upon their enemies once it was researched. Aha. Jó. Van elég helyünk itt egyébként? Várjál. Ezt is bővíteni kell szerintem. So another portal opened in the dungeon. Ja, nincs elég zsarom. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Már meg leszünk A szerintem. hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Enemies A have hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Beszarok. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Még 35. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Pénztermelés jó lenne, ha A sikerülne hero egyébként. disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Már nem lesznek meg időbe, bassza meg. Á! Your enemy Gurgót once again let walls tremble and heroes freeze. Azok közelebb vannak sajnos. A gold vein has been mined out. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Payday! Á! Jó, legalább. Nem. Gurgót is Gurgót was támadják. besieged by heroes who fought him. Talia had to do something about it. Nincs pénzem! Hát ezek a gollamok ahelyett, hogy... Meg. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Még azt tudom csinálni, hogy miközben sebzik, etetem, és akkor így hílelődik. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil, a pathetic hero languished in prison. The horrible evil could feed him to Gurgót. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Meghalhatnátok már. Azért beszarok be meg. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A
A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. Jó, két mage-ről beszélünk, szóval nem egy akkora szerencsétlenség. Minimálisat sebeznek egyelőre a kóron. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. Azaz. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been... Another hero attack broke uselessly on the defensive evil's dungeon. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's Most már jól lenne a chambers. pénzt is gyűjtenénk, mert az most nagyon kéne. A hero disappeared into Gurgót's chambers. Ezekkel már meg leszünk. Túl fogjuk etetni a drágán, legalább 2 achievement legyen már meg. A hero disappeared into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. A hero disappeared into Gurgót's chambers. A hero had been tossed into Gurgót's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gurgót's chambers. The feeding evil had done it. Gurgót was reasonably sated. Theoretically, all it had to do now was initiate his transformation. Or it could feed Gurgót even more to make him even more powerful. Ooh, that almost sounds like some kind of achievement. Ha, you bet I'm in. Go, Gurgót, dig in like it's Taco Tuesday. Na mehetünk. Come on, men! Get yourselves together and finally put an end to that thing! The ultimate power! Gurgót let out a deafening, satisfied belch that sent the remaining heroes fleeing. Getting the absolute evil back on its feet was a lot easier than I thought. As I see it, the campaign won't be needing the promised 20 levels, but can actually end after the next map. Wonderful. Then I can treat myself to a nice, relaxing bath in unicorn blood. Talia seemed very certain of victory, perhaps too certain of victory. It was negligent to believe that this story would already come to an end after such a brief intermezzo. Mi? Ja. De hát többet kapott, mint amennyi kellett neki. Hát bazd meg! Ezt a hetiségen. Like Sun, while Talia was focusing on strengthening Gurgót, Tristan seemed to have plans of his own that would dramatically change the situation. It would be prudent for Talia to try to stop him. Üdvözlöm, bárki jött közben. Like Sun. I am time for trouble. Everything good must die. Moon prison power. Make up. Igen, Solar Moonos. Mert véget ért a... While Talia had been busy feeding Gurgót, her stepbrother Tristan had been pursuing his own plans. The time is almost here. The Gauntlet of Finitude is reunited, and the absolute evil destroyed. Now I can pursue my second objective. Second. Tristan, hey, you're not quite up to speed. The absolute evil is back. It's in this little nipper here now.
And when it's gathered enough power, it's gonna wipe the floor with you and your henchmen. That's good to know, stepsister. Men, that cannot be allowed to happen. Wipe out the dungeon and make sure I'm not disturbed. Na, What? Wait a minute. I'm not even ready yet. Treachery, fraud, cheater. Go get them, Gurgót. Smash them, stop them, pull out their nose hair. Effortlessly, Dungeon Lord Gurgót set about fending off the attacking heroes. Now, in a comic book, you might imagine copious speech bubbles at this point containing expressions like crash, pow, bam, and the like. beszarás. That was fun. But I think we need to replenish some evilness for Gurgót before the next round starts. Time to build a dungeon and crush Tristan's plan to dust. With those impressive words, Talia set about building a dungeon to stop her stepbrother Tristan from doing whatever it was he was doing. Aha. Would she manage to do so? Probably not. After all, this was only mission 9, but it kept things exciting. Don't get ahead of yourself. The rest of the missions will probably only deal with our extravagant victory celebration. Forward! The planning far Viszont bárki ahead megye. set about raising an army that would thwart Tristan's as yet unknown plans. With the help of its brilliant tactician Talia, of course. Aha. I'm here to chew gum and kick ass, and I'm out of gum right now. Ooh, Wow. wait, no, still some in my bag. Minden egyes szintű, szóval azért nem rossz, csak itt ebből már van. These taglines, I use philosophy for those. Őszinte leszek, én inkább démonokat csinálnék. Hogy őszinte legyek. Csak pénzre is szükségünk van, úgyhogy ásni gyerekek. Itt is ássuk ki a dolgokat. Úgy. Legyen ez inkább, hogy egy kicsit fejlesztjük azt. Bányászokat. Itt is van még gold. Nézzük már meg, ja. A new area has been unearthed in the dungeon. Hol? Itt fönt. Na mindegy. Jó. Fejleszthetőségből menjen még egy ilyen, és akkor kezdjünk el építkezni, én azt mondom. Treasure mellett. Itt ezt. Épül.
lesznek valószínűleg ilyen kisebb szarok. Kezdjük is csinálni akkor a kis démonjainkat. Legalább 2 jöjjön. Payday. Fejleszthetőségből hogy állunk most? Aha. Ahhoz kell az, de ezt tudjuk. Így. És akkor most már csak ezeket kell úgy aktívabban elkezdeni csinálni. Démon portára nagyon szükségünk van. Oda csinálunk is most egy új treasury-t. Így. Tárgyakat készítünk? Ja igen, készül. Jöjjön még egy olyan. Érdekes. És akkor innét tudnánk elindulni. El is indulhatnánk alapvetően. Egyébként. Vagy akkor itt az első települést itt összeszedjük. Megnézhetnénk. The surface-storming evil had alarmed the local heroes even sooner than expected. Of course, it had expected this and was not caught off guard by any attacking heroes. Man-of-wars had been discovered in your dungeon. Na bazd meg, pont most. Beszarok. Vissza kell jönnünk. Elképesztő, baszki. Beszarok. Pont amikor elkezdtek belendülni a itteni dolgokba. Na gyerünk gyerekek! Úgy. Ügyes. Jöjjön még a zsosó, fejlesztések. Jaj de jó, már tudunk szubbosszokat is hívni. Fuck yeah. Belőlük is jöjjön még 2. Úgy. Itt ezt még bővítsük tovább. Lehetőleg. Összön a zsozsó, akkor ezt így. Azaz. Jöttünk is erre.
Azért akartam inkább a démonokat választani, mert ott a spellek azért nagyon OP-k, meg azért az jó, hogyha van. Aha. Azok miért nem kezdték el támadni? Yoo-hoo! Tristan, favorite stepbrother. We should bury the hatchet and talk everything out. The best thing to do is just come over to me and my army without any weapons and armor, and they will talk. Talia, that trick may have worked back in that epic snowball fight, but not today! Azaz. Ó. Köszi. Azaz. I and the gauntlet of finitude fuse into one. Érdekes. Azaz. One of your creatures has died. Na. 2 is, 3 is. Ah. Jó, hát azok nem is annyira fontosak. Hogy őszinte legyek. $150 pontért? Old vein is almost exhausted. Jó. Ez jó lenne egyébként a dungeonbe vezetne egy ponton. Örülnék neki. De szerintem ez az is. Ez táposabbnak érzem. Azaz. Sajnos nem. Tehát ez van. Ez mennyi? Hogy? Úgy. És akkor most kell építenünk egy mana helyet, ami ez.
akkor csinálunk egy portált. Úgy. Még ezeket üssük szét. Úgy. És akkor jöttünk erre. Vissza. És akkor mindenki fel tud pihenni, hílelődni. Gyűjtsünk még pénzt, manát. There are enemies in your dungeon. Ó, jönnek is. Úgy. Még ezt is ki kell fejleszteni. 4-es szintig föl kell. Zsok kell sok. A gold vein has been mined out. You have lost a creature forever. Jó. Valószínűleg a viperre lesz az. Másra nem tudok nagyon gondolni. Payday. Creatures are collecting their pay. Azaz. Ó, ott van. Pénz. Fuck You yeah. have unearthed a new area in the dungeon. Aha. Mehetünk oda. Igen. Ez kell. Még nagy terület van itt egyébként. Van a terület, hogy őszinte legyek. Nagyon érdekes. Jó, gyűjtsünk még manát. Így. És építsünk ide. Egy-kettőt. Jó. Construction team. Your portal is under attack. Ó. Jó, erre tettük be a cuccot. Your little snots have dug into a spider nest. Nem baj meg. Nem baj. Jó. És akkor ez is jöhet. Mindjárt újjáélednek egyébként, szóval ez nem akkora gebasz. Szerencsére. Még azt szedjük össze azokat, jó. És közben már megyünk is vissza. Úgy. És akkor jövünk a spideröket megölni mindjárt, csak előtte még. Nézzük, hogy tudunk-e fejleszteni valamit. Ezt kéne masszívan. Várj, ezt is lehet még fejleszteni. Wow. Beszarsz. Igaz, most inkább ez kéne. Úgy.
Azaz. Jaj. Azaz. Ó. Megindultak. Még szerencsére, hogy érzékenyek extrán a Fire-rel szemben. Na basszus, úgy. Le lettek lassítva. Van ilyen damage elősül? Nem látom, az a baj. Ez ilyen kicsit ilyen damage-elős spellünk. ...460 manánk lehet. Na. Ez meg is oldódott itt. Közben csinálunk akkor ide még egy treasury-t. Payday! Creatures are collecting their pay. Úgy. I am one with myself. My spirit opens to perform this still completely incomprehensible Tutalia ritual. Enemies have entered the dungeon. Jó. Gyertek, tupicáim. Érdekes. Várjál, itt lehet még. Nincs. Csak alkalmi bevétel. Nézzünk itt is körbe azért. Na. Gyűlik. A mana meg minden. Visszatérjenek a lények. Jaj. Már jön is a következő ilyen cuccos. Oda el kéne jutni. Még egy jöhet? Akkor jöjjön még egy. Jó. Akkor ezzel a tömeggel meg is indulhatunk egyébként. Your little snots have roused some larvae. Nem mondod. Ó, baszki, ezeket gyűlöm a legjobban. Nem baj. Azok most kapták. Masszívan. Azokat így még nem támadtak ki ezek a lávaszarok, szóval csak velük az a kellemetlen, hogy tüzes területen vannak és tűzzel ellenállók. Én meg pont most tűzzel vagyok. Masszívan. Ez extra nehéz ellenük bármit csinálni.
Na itt a következő bagázs. A démonokban az a jó, hogy olyan szinten szétütük őket, hogy beszarás. Mert bármit tudnának csinálni. The hesitant Evil's army approached a massively fortified hero city. The use of the power of the absolute evil seemed extremely promising here. Very good. Off you go, Gurgót. Make me proud, and then die. Forward! Gyere el onnan, Tália. Légy szíves. Brutálisan adja. Az szép volt. Your gold vein is nearly exhausted. Ne izguljál, mindjárt összeszedem magam. És minden jó lesz. Your little snots have completely mined out a gold vein. Azért ott szépen adják. Egyik oldal, másik oldalnak. Tű. Brutál. Azaz. Tudjuk be ezt a nyugtatósdit. Szerintem... Hát, tegyük be ezt. És ezt... Úgy. Payday. The evilness in Gurgót's eyes faded. His fleeting time as Dungeon Lord was over, at least for the time being. Kapják. Ezért jók a démonok. Sajnos az egyik szukubusz meghalt, sőt több sokan meghaltak most, de lényeg, hogy itt meg vagyunk. És sajnos pénzbe kerül, hogy újjáéledjenek, de hát ez van. Jó lenne, ha betermelnék egyébként a goblinok a pénzt. Ó! Jó, hogy közben jöttek még pluszba! Wow! Ezt nem láttam jönni. Na bazd meg! Nem baj, következő körre összeszedjük magunkat. Jó. Tália is újjáéled. Itt van pénz. Jó lenne azért a következő payment meg lenne. Hol vannak a goblinok? Halló? Hol vannak a goblinok? Hol a faszban vannak a goblinok, gyerekek? Hát most mi van?
Enemies have entered the dungeon. Mi a fasz? Ezt nem is értem most, mi van. De leállt a termelés is. Ennyik voltak a hősök. De mi a fasz? Már jön a következő roham egyébként. Nem basz meg! Nem leszünk meg paymenttel. Na most előjöttek a goblinok. Beszarás. I and the gauntlet of finitude fuse into one. Igen? Ez jó lenne most lepusztítani. Most már megvan, jó. És hagyjuk termelődni egy kicsit a Jojót. Talia, turn your back on evil. I promise. I'll make sure you get a fair trial. Talia and the destructive evil had effortlessly removed the first bulwark in their way on their path to Tristan. And that was just the start. I'm just getting warmed up. Tick-tock, little brother. This time, it won't just be your school bag I'll break. Ugh, Talia, why do you have to be such an annoying pain? I will use powerful portal magic and transport heroes directly into the dungeon. Hey, that's unfair, nasty, poor game design. Go, creatures, get ready to defend. Sharpen the claws, keep your ears perked. Keep a lookout. Jó. Ennyi? Kösz. Na most azt kéne megcsinálnunk, hogy ezeket kiírtani. De lehetőleg úgy, hogy legyen hely, ahol összegyűlnek. És közben kell csinálni, de megint egy pénzhelyet. Így. Jó. Kéne még csinálni még ilyen relax helyet is. Hogyha már itt vagyunk. Your portal is under attack. Milyen portál? Ja! Passzátok meg. Szedjük össze azt az Evilness-t. Azaz, plusz 52. Jöjjünk vissza. Ügyes, ügyes, ügyes. Na.
Azok ott megcsinálták a dolgaikat. Azaz. Itt ezt lássuk ki. Your portal is under attack. Megint? Beszeres. Jöjjenek körbe lehetőleg. Légy szíves. Jó. És akkor jöjj. Elpusztult a portál? Meg. Your little snots have roused some lava mobs. Itt megint. Lássuk ki itt, ezt létszik. A szar. Tessék. Fejlesztésekre most lehet figyelni egy picit. Aha. A gold vein is almost exhausted. Jó. Mi legyen, mi legyen. Azaz. Ez... És így. Én azt mondom. Ezt a pleasure-t még lehet még nagyítani azért. Így. Úgy. Enemies are in the dungeon. Jó. Payday. Hát szemem. Felszarok. Üdvözlöm bárki ott! Talia is blasting off again! Aha. Na gyertek vissza, drágáim. Igen. A golden portal opened in the jungle. Heroes would burst out of it. The blind-sided evil needed to act. Na bazd meg. Vissza kell éledniük.
Azaz. Életnek. Fasza. Azért jó lenne, ha megdöglene. Kurva élet. Az a baj, sokkal nagyobbat sebeznek ránk, mint ő rájuk. I must continue to focus on this man. Keep Talia away. A Tália megmenti a napot, hála jó Istennek, remélem. Az a baj, hogy mindig fontosan jönni There fognak are ezek. enemies in your dungeon. Once again, the willing to forgive its general evil, let Talia die. Bassza meg. 17 óra 50-kor, 10 perccel ezelőtt. Szerintem pont akkor volt, mikor... Szerintem... Aha, itt. Jó. Yoo-hoo! Tristan, favorite stepbrother. We should bury the hatchet. Talia and the destructive evil had effortlessly removed the first bulwark in their way on their path to Tristan. And that was just the start. I'm just getting warmed up. Tick-tock, little brother. This time, it won't just be your school bag I'll break. Talia, why do you have to be such an annoying pain? I will use powerful portal magic and transport heroes directly into the dungeon. Hey, that's unfair, nasty, poor game design. Huh. Go, creatures! Get ready to defend! Sharpen the traps. Keep your ears perked. Keep a lookout. Mindjárt ott vagyunk. Úgy, és akkor portált nyitunk. Így. Enemies have entered the dungeon. Megyek. Nem baszoktatjuk a fire cuccokat, mert egyszerűen megbasznak. Your portal is under attack. Már most. Baszki. Beszarsz. Bocsánat. Elképesztő. Ja. Ezzel is fogyott a pénzünk. Jó lenne, ha szétütnétek. Kösz. Menjünk erre tovább egy kicsit. Építkezés szemszögéből. Ja, várjál, ez nem. Azt is. X-eljük ki inkább, mert nem kell nekem az, hogy megint itt ilyen tömegével jöjjenek a hecik. De erre nézzünk rá itt.
A few manivores have appeared in your dungeon. Azaz. Erre tegyük inkább, hogy gyorsabban. Jobb szinten jöjjenek vissza a drágák. Következő már beszélhetünk arról, hogy akkor a egyéb dolgot fejlesztjük. De mana lelőhelyet is növelni kéne. Enemies have entered the dungeon. Jó. Miért láttak meg? Azaz, tubicáim, nyomjátok, nyomjátok. Ez a szoba szerencsére eléggé nagy ehhez. Szóval azt kéne fejleszteni, hogy milyen gyorsan jöjjenek létre a dolgok. Na, így csináljuk tovább a treasure-t. Így. Payday. Azaz. Jó, és akkor most fejlesztjük őket. És azt szerintem már akkor... De második még ki? Na. Tegyünk rájuk akkor még egyet. Igen, és akkor már kiásodik akkor, jó? Ott van még több zsuzsó. Jó van. Oké, démonokból akkor jöhetne még 2. Egy. 2. Úgy. Jó. A golden portal opened in the dungeon. Heroes would burst out of it. The blindsided evil needed to act. Ah, lent. Azaz. Let's go, demons! Ennyi. A gold vein is almost exhausted. Jó. Azt most társág. Biztos lesznek mana vörmök is. Azért maradok még, nem mentem tovább. Kíváncsi vagyok. Tudunk fejleszteni egyébként még az egységeken? Yep. Akkor az menjen is. Manivores have been discovered in your dungeon. Yep. Szép.
Jöhetünk erre tovább. Manivores have been discovered in your dungeon. Na. Azaz. I must continue to focus on this man. Keep Talia away. Teleport? Portál? Enemies are in the dungeon. Jó. Gyertek csak. Ó. Jó. Menjünk szerintem. A new area of the dungeon has been discovered. Nem van a mörvös. Jó. Oké. Na, jöttünk erre tovább. Szépen kulturáltam. Ó. Már ott vannak is ellenségek. Akkor daráljuk be. One of your little snots dug into a lava lump. Még több lávalem? Bazd meg. Felkészülünk majd a háborúra. Lajos kontra lávalem. Payday! Azaz. Mi van ott? Ja. Jó. Aha. Oké. Értem. Passza. A few That's fixed. manivores have appeared in your dungeon. Bocsánat. A gold vein has been mined out. Ez is komoly. A portálon jöjjünk át, Léci. Kösz. Úgy. A 3-as szintű ecikről beszélünk. Beszarok. Azaz. Ez meg már 5-ös szintű lett. Azaz. Vissza kéne menni a portálon. Ja, hát visszatesszük őket. Azaz. Aztán csak önnön maguktól is hírelődnek. Nem sokat, de azért hírelődnek. Úgy. Golden portals opened in the dungeon. Menj már picsába, hol? Ott lent. Bazd meg. Beszarok. Szörő hely. Nem tudok eljutni oda rendesen.
Jó. Úgy. Menjünk arra gyorsan, mielőtt leérnek. Úgy. A creature has become livid with rage. Miért? Nincs elég pihenője? Hát, bocsánat. Kurva élet, haladni is akarok itt a pályában, nem akarom volna befejezni. Mi a baj egyébként, drága? Mondom, nincs elég pihenés. Mondjuk ezt megértem, csak hát sajnos itt nem pihenésről szól az élet. Tudok valamit fejleszteni? Annyira túlzottan nem, pedig ezt is kéne. Nem, vissza kell mennünk. Egyszerűen most már többen sztrájkolnak. Nem tudok mit csinálni sajnos. Ha sztrájk van, akkor sztrájk van. Azt mondja, hogy fuck you. One of your creatures is furious and is on strike. De mi a baj? Ja, hogy éhes. Aha. Ja, ezek nem tudtam, hogy csirkét zabálnak. Már is csinálnak akkor csirketelepet, elnézést. Teszi. Építsünk csirketelepet most. Azt hittem valami pihenés probléma van, de nem gondoltam volna, hogy kaja. Jogos. Creatures are collecting their prey. Ez milyen fénysebességgel csinálják a dolgokat, beszerás. Úgy. Your little snots have completely mined out a gold vein. Jó. Az a dolguk. Itt a pálya szélén végig mentünk. A new area of the dungeon has been discovered. Aha. Your gold vein is nearly exhausted. Ja, csirkehiányuk van. Manivores have been discovered in your dungeon. Ó. Itt. Azaz. A new area has been unearthed in the dungeon. Enemies have entered the dungeon. Na mindjárt. Körbeépítjük. Power of the cosmos, hearken to my voice and find your way to me. Elmennek a csatából, már. Láttál ilyet? Azt mondják, hogy fuck you. Hát de ott a csirke, baszki, hát engyetek zabálni. Hát van most már csirke. A creature has become livid with rage.
Én ezt értem, de már itt a csirke. Hát beszarok. Megcsúszom a térdimenziómba. Hát basszus kulcsmát. Yet again, golden portals opened in the dungeon. Hol? Itt. A few manivores have appeared in your dungeon. One of your creatures is furious and is on strike. Jó. Értem, amit mondasz. Tessék. És tessék. Jó? A gold vein has been mined out. Jó, hát csinálok még többet is, hát most ezen nem újon, csak legyünk most már rendbe egymással. Ó, baszki! Majd az anyátokban nem mentek el már. Portál még rendben van. Óta gyorsan el kéne indulni most már. Tényleg. Ding dong, it's payday. Azaz. Most már rendben vagyunk? Most már nincs éhség? De még mindig van éhség. Aha. Elkezdték most már enni. Most már rendben leszünk. Hogy eszi a szukubusz a csirkecombot, bazzeg? Azt hittem, a fürdőzés elég lesz nekik, de kaja is kell bőven. A fürdőt nem is használják szerintem most még, vagy igen? Csináltam fürdőt egyáltalán? Nem, mi? Bazd meg, Lajos. Fürdő is kell. Így. Igen, fürdőt nem csináltam. Kifogytunk az összes pénzből egyébként? Úgy tűnik igen, mert itt már csak ezek port söprögetnek. Csinálni kéne azt, hogy elkezdeni kiásni dolgokat. Meg itt errefelé is. Manivores have been discovered in your dungeon. Jó.
Enemies have entered the dungeon. Oké. A few manivores have appeared in your dungeon. Beszarás. Jó, és már a következő hullám is. Durva jó. Manivores have been discovered in your dungeon. Már is megyek. Csak hát itt is van meló. Tubicám. Azaz. Itt sikerülne még ott azt is megölni, hogyha már itt van tőletek 5 méterre? Légy szíves. Golden portals opened in the dungeon. Golden Portals is, baszki. Azaz. Na, hát meg van Zsuzsó. Itt ki lehetne bányászni. It's payday. Meg itt is van egyébként még mindig. A few manivores have appeared in your dungeon. Már is nézem. I must continue to focus on this man. Keep Talia away. Jaj, ne menjetek már tűzbe, légy szíves, jó? Azaz. Építsünk egy extra nagyot. Úgy. Manánk is most már bőven van. A few manivores have appeared in your dungeon. Azaz.
alakul ez. Jó. Remélem elég ez a kis fürdőcske. Kisebb fürdőcske. Remélem. Jaj. Minden megvan. Hanger. Jó. Most már szerencsére van elég csirkénk. Meg pénzünk is bőven van, úgyhogy én azt mondom, teljes mértékig meg vagyok elégedve. Enemies are in the dungeon. Már csak azt kéne megcsinálni, bocsánat. Manaballs have been discovered in your dungeon. Úgy. Megvan. Jó. Most már csak arra van szükségünk, hogy most már tényleg tovább haladjunk. Itt. Mert pénzünk van, ezt kell most már csak csinálni, és akkor maradék dolgokat, amiket lehet. Can teleport to the job. Szerintem fölösleges. Menjen el inkább. Payday. Aztán bármi van, akkor teleportálunk. Szerencsé van manánk bőven. Az ne kéne, hogy a teleportot közben szétrombolják, attól már tényleg agyfasz kapnak a kapok. Érdekes, hogy a dungeonnek csak most egy bejárata van csak. Bizony szemszögből szerencs. Golden portals opened in the dungeon. Aha. Jó. Jó, csináljuk azt, hogy a szétromboljuk, és akkor gyorsan visszamegyünk. Úgy? Nem? Hülye vagyok? Teleport. Igen. Úgy. There are enemies in your dungeon. Nem mondod. Észre se vettem. Your vein is nearly exhausted. Nagyon gyorsan kitermelik most már az aranyat, ami semmi baj sincs. Ez a dolguk. Úgy. Itt már jönne is a következő csapat, amit már nem engedünk. Azaz. The good being killing evil's armies had discovered a crystal beam. Azaz. Ügyes. Aha.
Ezt a kristálybeinget kéne szétütnünk. Egyébként. Van meg. Kilelődjenek egy kicsit az évek vissza. Na, szerintem azok visszamentek. A gold vein has been mined out. Na, szedjük szét ezt a szart. Úgy. Köszi. Zsírbubi. És akkor fejlesztünk most. Ezt felfejlesztjük. Igen. 200, 100, 200, jó. Akkor ezeket felfejlesztjük. Meg ezt is. Jó. És akkor itt azt megcsináljuk, hogy lehívjuk. Nem tudjuk lehívni szerintem, mert az kurva drága. Aha, elbasztuk sajnos, nem baj. Hol vagyunk? Ezek miért mentek ennyire vissza? Nem kattintottam oda. Gyertek! Azaz. Ügyes. Na, hova lősz? Oda? Jó. Power of the cosmos. Hearken to my voice and find your way to me. Azaz. Húlos egységek. Mehetünk itt. Talia and the devastating evil had more destructive power than the average Black Friday shopper. The heroes would have to think of something. We are unstoppable! Choo-choo! The Talia bitch slap train is on its way. Next stop, Kingston's face. Choo-choo! Hammering and thumping filled the dungeon. Oh, those dwarves again. Those beasts just never give up, do they? All right, creatures, prepare your defenses. Protect the dungeon. Protect me. Golden portals opened in the dungeon. Azaz.
enemies are in the dungeon. Jó. Én értem, hogy éhesek vagytok, drágáim, de itt még azért van meló. Na. Még egy lejöhet? Nem tudok, hogy jön, még egy ilyen is. Jó. Azaz. Csak léci egyik kötök se dögöljön már meg, jó? Beszarok. Nem, hogy végig tolnák az egészet már, hogyha itt vannak. Éhesek vagyunk. Éhesek vagyunk. Éhesek vagyunk. Éhesek vagyunk. Nem érdekel. I don't give a fuck. Hogy. Ügyes. Na. Halad ez, kérem szépen, halad. Azt szépen hozzátok. Oda a nagy kicses raktárhoz, jó? Köszi. De miért megyünk oda, bazd meg? Hogy szétégjen a segged. Tristan, why can't you just die? We went on a little road trip, you put me in a cage. I think your story arc can happily end permanently at this point. Never, you reprehensible beast! I'm not going to just back down here. This is not Mrs. Baumline's history lesson. Na dolgozzatok. Egyetek, pihenjetek. Megérdemlitek. Azaz. Még itt van még szerencsére Diamond Vein, szóval nem nincs itt katasztrófa, de már szinte kimaxoltuk itt a dungeont, amit csak lehetett. Érdekes, hogy nem támadják meg. Volt egy kődarab, oda tettek egy falat. Zseni. Nem maxoljuk meg ki. És akkor az legyen úgy jó. Démonjak jó vannak, pénz is van. Jó. Mehetünk tovább szerintem.
most már 20 témunkával. Ó, pont jókor. Durva, hogy mennyire nem sebződnek. Szép. Ó, azt nem vettem észre, hogy ott van egy ágyú is, nem baj. Itt ezt a misztikus beinget, unikornist, azt jó, hogy kifingatjuk. Yet again, golden portals opened in the dungeon. Portals. Na, most már látom. Megy ez. Jöttünk ide-vissza. Közben fejlesztünk. Úgy. Enemies have entered the dungeon. Növeljük meg szerintem ezt a szobácskát itt. Én azt mondom. Ó, ezt a portát intézzük már el, léci. Haladunk, haladunk. Az egy szép, hogy 3 óránál csak 2 pályát csináltam meg. Na basszus, miért küldtem? Men, stop Talia before she can interrupt my ritual. Reménykedni lehet. Ez mennyi portál? 3x3 az 9. Ugye? Ja. 3-at 9, ja. Még egyszer ennyi kéne, plusz egy kicsi. Menjen ennyi szerintem. Ding dong, it's payday. Azaz. A fürdő elég nekik szerencsére. Your portal is under attack. Ó, bazd meg! Ó, basszátok meg. Menni kell. Kívánok végig szopni megint ennyi. Újra jött az a drága is. Úgyhogy mi is elindulunk most már. Én azt mondom.
Azaz. Ó. Jaj! Bassza meg, azt nem láttam. Menjünk itt tovább. Brutális, hogy kapják. And the annihilating evil left a trail of devastation behind them that had heavy metal concert-goers enthusiastically taking notes. When I'm done with these heroes here, they won't have any sleeves left. Or maybe still sleeves, but no arms. Oh, okay, even I found that line pretty second-rate, but never mind. Time to die, do-gooders. Szerintem tegyünk ide egy portált. Vagy ne, tegyünk portált. Hát szerintem is felesleges. Annyi. Úgy. Golden portals opened in the dungeon. Hol? Ah, látom. Á, nem tudnak semmit csinálni. Ezt még gyorsan intézzük el, utána megyünk vissza portállal. Your enemies are in the dungeon. Defend the dungeon hut. Nice. Több csirkére van szükség. Nem elég a csirke. Üdvözlöm bárki jött, hello bello. Boldog új évet! Payday. Aha. Jó van. Hát mindjárt lesz még csirke, gyerekek, ne izguljatok. Jó sokat zabálnak.
Jaj, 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 jaj. No. Jó, hát szerencsére a teleportunk már nincs messze innét a cucctól. Hogy álltok? Én mindig 100%-osan éhes, basszus. Pedig maximum van fejlesztve minden. Jó, hát még ezeket lehetne még tovább, de hát... Már minek. Most egyetlen nem éhes, ez csak pihent. 20%-os a hatékonyságát, akkor értem miért. There are enemies in your tunnel. Jó. Mindig 20%. De miért? Na mindegy, gyertek, melózni kell, gyerekek. A lézersugarat kapják. I just need a tiny bit longer here. Mindjárt megoldjuk a szenvedéseidet. Na gyertek, drágáim, fejezzük be a melót. Viszont bárki megy el? When Talia and the armies of the merciless evil entered Condor, the city of heroes, it triggered an alarm. Condor is calling Condor. for help, but the fortress Horan had already been destroyed and there was no one to answer. Talia and the soon-to-complete the level evil had almost reached Tristan. Only a short distance separated the opponents. Na gyere! The time had come. Talia and the absolute evil, or its armies, had finally reached Tristan. Tristan! Finally we stand face to face. Time to end this storyline and leave my painful childhood behind me. Your painful childhood? Did you have a big sister who often mistreated you too? I was mistreated, so it was only right that some of it came your way too. And anyway, we're siblings. But we don't need to get into that. Your plan has failed, whatever you were going to do here. Surrender, and I'll let you live and parade you around in a cage. My plan didn't fail. Behold! Jó.
Tristan had achieved his goal and used the gauntlet's power. However, unlike Talia, he did not snap, but instead did a reverse snap. Instead of releasing horrific forces like the so-called Dungeon Lord Snap, this in fact did the opposite. Healing forces swept over the land. Heroes who had once been slain were suddenly alive again. Huh. Likewise, Tenos, Talia's and Tristan's foster father. While Tristan was overjoyed at the return of his beloved father, Talia's joy was considerably more limited, and the old rage bubbled up inside her once again. Bassza meg. Meg annyi meló ment a kukába most. Kurva élet! The heroes, on the other hand, were of course in a celebratory mood. A great reunion feast was arranged. The Cathedral of Light, Tanos, had returned. He celebrated his brilliant rebirth exuberantly and licentiously in the great Cathedral of Light. But Talia was not yet defeated and swore, yet again, revenge. Beszarás. Ez mondjuk jó lenne, a hordát építenénk egyébként. Na menjem. Megnézzük legalább, hogy mi van. Beszarok. Tanos was once again among the living. Should one have seen this coming? Well, presumably, because with a name like that, it was probably inevitable that he would pop up again. Huh. In honor of Tanos and all the other people who had been resurrected, a great feast was proclaimed in the Cathedral of Light. How do you feel, Father? Are you well? Of course, son. Ha! How could I not be well now that I am finally back among the living? I am so eternally grateful to you, my boy. Let's celebrate together with our victory over darkness. So be it, Father. I have ordered one of my strongest warriors to guard the impregnable gates to the city. Nothing will come through them to disturb our celebrations. Go forth, Hordor. Show us what you can do. Hordor, Hordor. Hordor. My idiot brother has gone and resurrected our even more idiotic foster father, and just for fun, all the heroes I killed in the previous part. Oh, well, at least now there's something to do. Forward, orcs! Time to blow up that party! Hát, ja. But the absolute evil's creatures were unable to take these gates. Probably not even a dragon mother or a mother of dragons would have been able to tear them down. Total bummer, namby-pamby little pack of orcs. But hey, fine. I'll just find some other way to blow up that party. After all the time Talia had spent talking about blowing up, it was inevitable that she would be hit by a flash of inspiration. Beneath the Cathedral of Light, there was an ancient, long-forgotten cellar. If this were filled with explosive material, it would probably lead to a dynamite buzz for the partygoers. Everyone stop. I just had a flash of inspiration. If we stack some blazed beer under the cathedral, we can blow the damn place up along with Tanos. I am so brilliant. Forward, little snots. Gather hops and malt, and let's get this party started. The inebriated evil set about building a brewery complete with brewing kettle, an important step on the way to brewing blazed beer. Wow. Aha.
Brutál. Nem gondoltam volna, hogy kapunk még mindig valami újdonságot. Jézus Isten! Ennyi bázis van itt, baszki. Beszarom. Na jó. De én azt mondom, hogy legyen mára ennyi. Kőkeményen haladtunk ma szerintem. Két missziót tudtunk megcsinálni. Haladunk a játékkal. Nem gondoltam volna, hogy ilyen hosszú lesz egyébként. Durva cucc. Nem gondoltam volna, hogy ilyen mélységek vannak még. Nem fogom ezt túlerőltetni azért a mai nap. Még egy valamit megnézek, aztán szerintem ugrunk rédelni valahova, de mindjárt megnézem, hogy hova tudunk egyáltalán. Uno momentates. Elnézést. Jaj. Úgy. Még ezt még megnézem alapvetően. Escape Academy. Érdekes. Hát, azt hittem, hogy ez a Epic Games-es free game-ek azért jobbak, durvábbak lesznek. Volt köztük egy-két durva dolog, szóval félre ne értsetek, csak azért nem gondoltam volna. A héten lesz szerintem majd egy szavazás is ezzel kapcsolatban, hogy majd mi legyen jövő héten a program. Igaz, a Dungeons, ez még nagyon sokáig eltart szerintem, úgyhogy nem tudom, de van egy pár ötletem, hogy hogyan folytassuk. Haditerv konkrétan nincs, azért is gondoltam, megkérdezem tőletek, hogy mit szeretnétek így év elejére. Úgyhogy, ja, februárban majd jönnek a dolgok, de hát most még januárban. Január végén lesz egy hétvége, amikor nem leszek, ilyen 26, 27, 28 valószínűleg. De utána már szerintem igen. Meg most szombaton, 6-án lesz egy éves Nagy Lajos díj, ami lényegében a tavalyi évet egy videójátékos frontról összefoglaló dolog lesz, meg egy pár ilyen Nagy Lajos díjacska ki lesz helyezve különféle díjakkal kapcsolatban, meg akkor összeteszem egy havi Lajossal. Nincs sok új info, meg sok játék sem ment decemberben, de ettől függetlenül szerintem össze lehet hozni szerintem egy 2 órányi adást remélhetőleg, de majd kiderül. Majd kiderül. De nagyon szépen köszönöm a mai részvételt még egyszer. További szép estét kívánok. Nem találtam rédelhetésre alkalmas helyet. Vagy nézzem meg jobban. Mindjárt megnézem jobban. Na, hát nem látok. Nem is baj. Én azt mondom. További szép estét akkor mindenkinek. Szavaztok. Halabaló.